Az elmúlt két évben már rendeztek kispályás futballtornát Szamoskéren, az idei alkalom azonban különleges volt, a torna ugyanis felvette a januárban elhunyt Buzánszky Jenő nevét. Az aranycsapat hátvédje többször is megfordult a településen. Ez volt az élete. Az élete, a különböző fellépések, és egyáltalán az, hogy az ország minden szegletébe elvigye azt a szellemiséget, amit ő képviselt. A tornához kapcsolódóan egy kiállítást is rendeztek, amelyen Szamoskér alpolgármestere az aranycsapathoz köthető relikviáinak egy részét tárta a nyilvánosság elé. Ez egy nagyon hosszú gyűjtésnek az eredménye. Van nagyon sok erekjém, szerintem nagyon nagy sikere lesz a világbajnoki ezüstéremnek 1954-ben, amit átadtak a 22 játékosnak, három az itt van megtekinthető, látható, kézzel fogható, de nagyon-nagyon sok minden, főleg most a Jenő bácsi nevére emlékezve, főleg az 50-es időszaknak, az 50-es éveknek az időszakaiból állítottam ki. Nagyon sok minden van még otthon, de nem lehet mindent kiállítani, és próbáljunk meg egy korra fókuszálni. A megyei közgyűlés alelnöke szerint fontos, hogy a jelen futballistá is megismerjék a magyar labdarúgás történelmét. Megmondom őszintén, amikor beléptem ide, akkor leesett az állam, és amikor a polgármester úr végig kísért, és elmondta, hogy mely erekjének mi a története, akkor így végpörgettem magam, hogy úristen, mennyi munka van ebben. És azt mondom, hogy nagyon meg kell becsülnünk valóban az ilyen kovász embereket, akik tesznek azért, hogy egyrészt megmaradjon a múltunk, másrészt az, hogy az valóban el is jusson ahhoz a közeghez, aki ebből kell, hogy építkezzen. És Szamoskő ugye egy kis telep, és azt hiszem, hogy jó páran meglepődtek már, amikor ide eljöttek, és meglátták azt, hogy milyen csodákat visznek véghez ezen a kis településen, és úgy gondolom, hogy méltóképpen ápolják Buzánszky Jenőnek is az emlékét. A háromnapos rendezvényen 32, köztük több határon túli csapat lépett pályára. A tornát végül az All Stars Csenger nyerte, a második helyet a debreceni Sandland Solarium szerezte meg, a harmadik helyen a Géberjén, a negyediken pedig a kolozsvári Bent Knop együttese végzett.